Na sziasztok! Itt lennénk egy újabb videóban, ami az iPhone SE kicsomagoló videója lenne. Erről azt kell tudni, hogy én beadtam a szervizbe az előző iPhone SE-emet, és mivel nem tudták megjavítani, adtak egy újat, egy teljesen újat. Úgyhogy most úgy gondoltam, hogy ebből csinálok egy videót, mivel ezelőtt nem tudtam róla csinálni. Szóval itt lennénk, itt a telefon, valamennyire így látszik. Nem sokára megmutatom így közelről, tehát ilyen vágóképekről, meg ilyenekről, B-rollról, de viszont most annyit szeretnék nektek mondani, hogy ha vesztek egy iPhone-t, akkor nagyon figyeljetek arra, ami hibával most is én is beleestem. Nagyon figyeljetek arra, hogy az elején a kódot, az Apple ID-hoz a kódot csak egyetlen egyszer küldjétek el, mert utána élethetekben fogjátok megcsinálni. Tehát én most 20 percet szórakoztam, vagy 30-at azzal, hogy megjöjjön egy kód, és aztán az se jött meg, tehát megjött félig, és akkor nem fogadta el, azt mondta, hogy hitelesítési probléma. Nem volt baj. Ilyenkor azt tudjátok csinálni, hogy bementek szépen abba a menüpontba, hogy elfelejtett Apple ID vagy jelszó, és ott rámentek arra, hogy ilyen almenüpontban, hogy használat mellőzése, és akkor teljesen átdob titeket, be tudtok lépni, és amikor beléptetek, akkor majd ott a bejelentkezésnél, a beállításokon belül, ugye fönt van egy ilyen fejléc, amin be tudjátok jelölni, de rá tudtok menni, hogy most bejelentkeztek az iCloud-ba, és ott, ha bejelentkeztek, akkor az kb. Fél perc, egy percet vesz igénybe, nekem szerintem ilyen fél perc, 3-4 percet, ha azt lehet így mondani, vett igénybe, és kész. Tehát ennyi volt, azóta meg 20 perc, 30 percet szórakoztam azzal, hogy kész legyen, és egyszerűen most meg jó. Úgyhogy ne is húzzuk tovább a szót, kezdjük a videót. Tehát ahogy mondtam, kezdjük a telefon videóját. Szóval, ahogy kinyitjuk a dobozt, benne van rögtön a telefon. A telefont leemelve megtalálható ez a kis pöcök, amivel ki tudod emelni a papírocskákat, ilyen papírmunkát. Ebben található a SIM-tű, amit én most valahova eltettem. Valószínűleg arrébb tettem valahova. És ebben vannak ugye az Apple stickerök, meg abból nekem már csak egy van, ugye a régi telefonhoz volt ez. Benne vannak használati utasítások, leírások, hasonló kis papírt fecnik. És meg is van oldva. Szóval ezt én már használtam, el is használtam, tehát én úgy elhasználtam, hogy már nem nagyon szólt az egyik fülében, viszont attól függetlenül nagyon jó minőségű. Hát én használtam másfél évig, és hát azért nem rendesen, tehát nem raktam soha ebbe vissza. Most utoljára visszaraktam bele, szétment az egész kábel, úgyhogy most azért van visszarakva a dobozban, mert hogy már nem ezt használom. Ezt félrerakva találnánk itt benne egy töltőkábelt és egy töltőadaptert, amiket én kivettem, mivel azokat használtam eddig. Szóval itt is van, csak gyorsan beleraktam. Itt van a hálózati adaptere. Ezt visszarakva, akkor kezdjük is a telefont. Hogy is néz ki a telefon. 19 óra 57-kor veszem fel, igen. Még nem raktam bele a Touch ID-t, mivel még rajta van a fólia. És azt így nektek szeretném megmutatni, ahogy leveszem a fóliát a telefonról. Pillanat, csak ez így csíkozódik. Figyeljétek! Fólia leemelve az elejéről, és a hátuljáról, bocsánat, de nem fogom levenni, mivel szeretném rajta hagyni, max ezt leszedem róla, szeretném rajta hagyni, mivel az előző nagyon karcos volt, attól függetlenül, hogy tokba tartottam. Mégis a szolgáltatónál azt mondták, hogy ilyen szép telefon még nem láttak, pedig azért már ejtettem le akkor, nem eszem az előzőt. És hát visszatérve a telefonhoz, a telefon 32 gigás, vagyis hát az előző az volt, tudtam szerint ez is az, mivel garanciából így kaptam. A hátuljáról ugye nem veszem le a fóliát, 32 GB-os, igen. A név iPhone, még csak így van elnevezve. De simán át lehet nevezni Richard iPhone-jára, meg tök mindegy mire, mert ugye engem úgy hívnak. Tehát át lehet nevezni, nem tudom, Béláéra, vagy Victoria, vagy csak
bármire, amire csak szeretnéd. Van benne ugye egy Touch ID és jelkód menüpont, ahol most ezt hogy mutassam? Ahol így tudod megcsinálni, tehát többször rákoppintasz a Touch ID és jelkód menüpontban, többször rákoppintasz, itt fogást kell majd változtatni, itt fogást, és akkor itt az ujjunk szélét kell tudjuk beletenni a telefonba, és ha szeretnénk, még egyszer rá lehet így menni, és benne is lesz folytatás, lezárjuk, majd emelés az ébresztéshez funkcióval felemeljük, oda rakjuk az ujjunkat, kattintunk, és kész is. És ezt a kattintás funkciót is ki lehet belőle venni. Azt hiszem úgy van, hogy felmegyünk ide a legtetejére, beírjuk azt, hogy főgomb, főgombra rámegyünk, és megnyitás új ráhelyezésével rámegyünk, és most lekapcsoljuk, megint emelés az ébresztéshez, rárakjuk az ujjunkat, és kész is. Ilyen egyszerű az egész. Most én nem leszek fókuszban, de itt vagyok. A telefon az, hát az ennyi. Annyit szerettem volna még róla mondani, hogy szerintem 2018-ban még mindig egy nagyon megbízható készülék, főleg, hogy most újat kaptam, de attól függetlenül akár használtan, akár újonnan veszitek, most már inkább szerintem újonnan jobban megéri ezt a 80-90 ezer forintos árát. Legkevesebbért annyiért találtam, nem tudom, hogy mikor néztem, de kb. Annyi volt. Úgyhogy most már tényleg egy faszak is elérhető telefon, ami úgymond árban elérhető és kézzel is átérhető. Mivel 4 szoros a kijelző, nem vagyok nagyon összeszedett, este van már, kinyugalomba. 4 szoros a kijelző, és nekem a kezem, tehát nem olyan nagy, de nem is kicsi, simán átéri ezt az oldalát, és ezt az oldalát is. Teljesen át lehet rajta érni. Ezen még most a 11-es iOS van, mivel újat kaptam, és ezeken az újakon szerintem decemberig biztos, hogy ez lesz. Nem tudom még pontosan. Úgyhogy én most frissítek, szerintem abból is csinálok egy videót, és utána meglátjuk, hogy hogy tetszik nektek. Ha tetszett a videó, akkor lájkold, és ha nem szeretnél lemaradni következő videókról, amik vagy a telefonnal kapcsolatosak lesznek, vagy a macskával, aki eddig is itt volt mögöttem, akkor mindenképpen iratkozzatok fel, és nyomjátok meg mellette a kis harangot, és ne felejtsétek el bekövetni Instagramon is, mivel ott is megyünk egyre följebb, ahogy itt is most már a 80 feliratkozót átléptük, ott is megyünk egyre feljebb követők számában, és lájkok számában, lájkok arányában is, és rengeteg Insta sztorit teszek föl, és képet, úgyhogy ott is érdemes követni, főleg, hogyha új videó kerül fel, biztos, hogy fent lesz az Insta sztorimban. Úgyhogy köszönöm még egyszer, hogyha megnéztétek a videót, köszönöm szépen, hogyha bekövettek ezeken a helyeken, feliratkoztok, lájkoltok, és találkozunk a következő videóban. Sziasztok! Oh.